szemléletmód és látásmód jelenik meg benne, és ezt a valóságszerű és a valamit próbálja összehozni, az abszurd látásmód, a valóságszerű jelenetek, és a másik az pedig a alátámasztott dokumentumok, a levéliratok és a táviratoknak a szövegei. Gyerekek. Ez nem gáz, az a gáz, ami a senki És hogyha másról feleltet meg? Irodalomból most felveszi Madarasi a bizonyítékot, hogyha nem lesz hangom. És egyértelmű, hogy tudom, mivel megtanultam. Lejátszom szótások tanáról, hogy... Na, mondja tovább. Az a lényeg, hogy a Tóték és az őrnagy viszonylatában próbálja vizsgálni a hatalom és a áldozatnak a viszonyát. Az őrnagy azért válik önkényúrrá, mert Tótéknak a szolgai készsége felkínálja ezt a lehetőséget, ezért válik önkényúrrá. Te vágazod. Junyáj! És mivel ahogy közeledik a tábornoknak az eltávozásának a napja, Tóth egyre több mindent tesz meg érte, és mert így könnyebb, már kevesebb ideig kell elviselnie őt. Ezért Tóth a felesége és a felesége úszolására enged az őrnagynak. És ennyi bazd meg, ennyi geci és ötös. Ennyi. Megmondom neki, tehát ötös. ha nem lesz hangod, akkor ötös, és kész. És ennyi bazd meg, lejátszod a videót, és olyan ötösre felelek bazd meg, Kivették egy projektorral, és neki nem hiszi el. Az biztos, kurva Isten. Ilyen nincs a világon, hogy nem fogadja el. Hát ez geci. Elhull a részegen, bazd meg, ilyet mondani kell, tehát szopjon le, amelyik ilyet tud mondani. Csókolja meg az összes félujjamat. Na jó, és akkor végztem, mit itt egy Juluska?